A Kárpát Express mai első állomásán, a székelyföldi Szent Iván laborfalván, a 200 éve született Jókainé laborfalvi Rózára emlékezünk. Mivel is kezdődhetne találóbban a magyar realista színjátszás megteremtőjének emlékezete, mint egy vers és prózamondó versennyel? Az izgalom már a számbavételnél érezhető volt a Szent Iván laborfalvi iskolában, ahol 19 háromszéki és egy csíki iskola mintegy 60 kisdiákja azért gyűlt össze, hogy az 1817. április 8-án született Jókainé laborfalvi Rózát ilyen módon idézze meg. Egy ilyen asszonyt, mint amilyen ő volt, nem szabad elfelejtenünk. Még akkor sem, hogyha nem közvetlen a mi falunkban született, de tudjuk nagyon sokan, hogy a művész nevét az Biza a mi falunktól vette kölcsön az apja, illetve származása tiszteletére. A szervezők laborfalvi Róza születésének 200. évfordulójára időzítették a kétnapos megemlékezést. Érdekes volt készülni laborfalvi Rózából, és egy kicsit utána olvasgatni, hogy mivel foglalkozott, hogy nőként hogy volt ő jelen abban, amit megélt, hogy abban a században is milyen nyomot tudott hagyni abban a női mi volt. Idegen szót, eszmejárást. Ne hagyd többé mondani. Van mi nekünk annál jobb? A szépen magyarul verseny résztvevői a szakavatott zsűrit is lenyűgözték. Nagy biztatás számunkra az, hogy vannak ilyen gyerekek, akik úgy értettem, hogy távolabbról is jöttek, Csíkból is, Felső Háromszékről is, Sepsiszentgyörgyről is eljöttek, és a tanítóik is úgy gondolták, hogy érdemes ide eljönniük, elhozni a gyerekeket. Tehát ez arra enged következtetni, hogy lesz utánpótlás. Az emlékezés események egész sorával folytatódott. Az unitárius templomban a színésznő nevét viselő Ökumenikus Nőszövetség házigazdaként fogadta a Háromszék Felsőfehéri Unitárius Egyházkör éves közgyűlését. Laborfalvi Róza kötődik Szent Iván laborfalvához, abból kifolyólag, hogy kitartása volt a pályáján, a nagy álmai voltak, amelyeket igyekezett megvalósítani. Az itteni asszonyok álmai nem a világot jelentő deszkákról szólnak. A nőszövetség tagjai hetente találkoznak, közösségépítő munkájuk az itteni gyülekezetek életét teszi tartalmasabbá. Nagyon fontos, hogy legyen egy jól működő gondok-lelkészi kapcsolat, presbitérium, de legyen egy jól működő nőszövetség, mert ők hozzák a szívet, a lelket, a melegséget, a szeretett szolgálatot, az emberséget. Laborfalvi Rózát, szerelmét és házasságát Jókai Mórral több előadásban is megidézték. A személyiségük is valószínűleg olyan volt, amely alkalmasá tette őket arra, hogy hosszú párkapcsolatban éljenek. Jókai Mór egy engedékeny, jóindulatú ember volt, Laborfalvi Róza több, mint valószínű, hogy egy erélyesebb, határozottabb asszony volt, és ennyiben kiegészítették egymást. Itt vagyunk a laborfalvi unitárius temetőben. Kelemen Alpár mérnök, a helyi dalkör vezetője, édesapja nyomdokain haladva sok érdekességet gyűjtött össze a falu nagyjairól. A falu mindkét település részéből nagyon sok család adott egész a történelmek, ameddig vissza tudjuk vezetni a falu történelmét, egész onnan számítva nagyon sok jeles embert adott. A faluban és a történelemben tett rövid sétánk után térjünk vissza a Berde Mózsa nevét viselő iskola udvarára, ahol laborfalvi Róza emlékét ezentúl emléktábla őrzi, amelyen Jókai szavai idézik a színészi egyéniség alkotó erényeit. Elsőrendű művésznő volt, a magasabb dráma személyesítője.